Köszöntöm Önöket az Zirci zónában. Műsorunkat önkormányzati pályázatok ismertetésével és Zirci járás önkormányzati társulásának tanácsaülésén meghozott döntések összefoglalásával indítjuk. Interjút láthatnak Tóth Gábor megbízott rendőrös parancsnokkal az elmúlt időszak eseményeiről, majd civil híreket követő kulturális rovatunkban farsangi összeállítással jelentkezünk és bepillantunk a Művelődési Ház játszóházába is. Magazin műsorunkban 1994-be és 2000-be ugrunk vissza, hiszen archív felvételeinkből válogatunk. Felidézzük a Ki mit tudott, a Foltvarró Klub kiállítás megnyitóját, judó versenyt, szalagavatót, báli mulatságot és az Erzsébet Kórház 100 éves születésnapján rendezett ünnepséget. Jó szórakozást kívánunk! Február 14-ig pályázhatnak a középiskolás diákok Zirc város önkormányzata által kiírt ösztöndíjra. A részletekről személyesen a polgármesteri hivatal ügyfélszolgálatán, vagy a www.zirc.hu oldalon tájékozódhatnak. Ugyancsak itt kapnak bővebb információt az érdeklődők az önkormányzat által kiírt tűzifa igényléséhez, a 3. Béla gimnázium iskolai büféjének hasznosításához és a Sólyom klub büfébérléséhez kapcsolódó pályázatokról is. Az önkormányzat a közterületek tisztántartására vonatkozó helyi rendelet alapján és a balesetek elkerülése érdekében kéri a magánszemélyeket, az intézményeket, az üzleteket és a vállalkozások tulajdonosait, hogy az ingatlanok előtt lévő közterületeken gondoskodjanak a hó eltakarításáról és a járdák síkosságmentesítéséről. A közutak tisztítását végző hókotrók mozgásának megkönnyítése véget kérjük az érintetteket, hogy a járműveikkel lehetőség szerint ne az utak mellett parkoljanak. Ez évi első ülését tartotta az Zirci járás önkormányzati társulásának tanácsa. A mai napon Zirc járás önkormányzati társulásának tanácsa 4 napi rendet tárgyalt a tanácsülésen. Ezek közül talán a leglényegesebb a 2014-es költségvetés elfogadása volt. Minden napi rendet egységesen mindenki elfogadott, tartózkodás és ellen vélemény nélkül, viszont a költségvetés érdekes lehet a lakosság számára, hogy hogy áll össze a társulási tanács, illetve intézményeinek a költségvetése. Tiszteltel köszöntöm a televízió nézőket. Valóban a költségvetés az minden szervezet számára úgy gondolom az egyik legfontosabb dokumentum, hiszen arra az évre vonatkozóan meghatározza a lehetőségeket, meghatározza azt, hogy a feladatellátáshoz milyen forrásokat kell esetlegesen az önkormányzatoknak biztosítania. Itt a társulás esetében azt lehet mondani, hogy az előző éveknek a költség hatékony és takarékos gazdálkodásának eredményeképpen évről évre mindig bizonyos pénzmaradványjal számolhattunk. Ennek a nagyságrendje 33 millió forintos összeget tesz ki. A társulási tanács döntése értelmében az önkormányzatok hozzájárulásait, amit egyébként kellene a feladatokhoz rendelni, nagy részt ennek a terhére tudjuk biztosítani. Az adott esetben azt jelenti, hogy a belső ellenőrzési feladatokat, amit közösen lát el a társulás, ennek a 2,5 millió forintos költsége a központi orvosi ügyeletnek a több mint 17 millió forintos költsége, illetve a munkaszervezeti feladatok ellátásának a több mint 9 millió forintos költsége ennek a terhére finanszírozásra kerül. Az önkormányzatoknak összességében valamivel több mint 11 millió forintot kell befizetniük a társuláshoz, az a szociális szolgáltató központ feladatellátásához szükséges a normatívákon, illetve a OF finanszírozáson, tehát az állam által biztosított finanszírozáson felül, annak érdekében, hogy a feladatokat kellő biztonsággal el lehessen látni. A társulásnak a kiadás és bevételi főszege az 181 millió forint, 182 millió forint. Ebből a legjelentősebb tétel a szociális szolgáltató központot teszi ki, hiszen itt ezért több mint 40 fős munkavállalói létszámmal számolhatunk, és az egész térség járás területén ellátja a feladatot nagyon sok ellátottal. Mozgalmas időszakot tudhat maga mögött az Zirci rendőrőrs. Egy hónapja jártunk utoljára a rendőrségen, azóta mi újdonság történt? Tisztelettel köszöntöm a Zirc TV nézőit.
Az elmúlt időszakot vizsgálva elmondhatjuk, hogy kiemelt bűncselekmény a területünkön nem történt, olyan jellegű cselekmény, ami a lakosság szubjektív biztonságérzetét negatív irányba befolyásolná, szintén nem történt, viszont eredményekről tudok beszámolni. Lókut községben történt egy olyan jellegű cselekmény, hogy 4 helyre törtek be. A körzeti megbízott helyismeretének köszönhetően a bejelentéstől számított 1 órán belül az elkövetőt elfogta, aki az elfogása során a bűncselekmények elkövetését még tagadta, de a ruházatátvizsgálás és a házkutatás során előkerült lefoglalt tárgyak után már beismerő vallomást tett, úgyhogy ez egy sikeres, eredményes munkának tudható be. Milyen értékben tulajdonította el tárgyakat, mire számíthat az ilyen betörő? Kisebb értékben tulajdonította el tárgyakat, volt, ahonnan csak egy kulcsomot vitt el, úgyhogy nem igazándiból az értékekre ment, azokat a helyszínen hagyta. Itt maga az, hogy 4 helyre tört be, hatolt be dolog elleni erőszakkal. Itt ugye ez lesz majd a bíróságon a súlyosító körülmény, és ebben az ítéletet majd a járásbíróság fogja meghozni. Mi az előzetes letartóztatásra tettünk indítványt, az ügyészség ezt nem támogatta, szabadlábon védekezhet, és majd az ügyészség javaslatára majd a bíróság fog dönteni. Feltehetőleg elzárás vagy próbára bocsátás. Ha már lopásról van szó, falopás, úgy hallottuk, hogy az erdészettel közösen fatolvajokat is kerestek. Így van, az elmúlt időszakban egy alkalommal voltunk egy nagyobb akcióban, a Veszprém rendőrkapitányság teljes illetékességi területére rendelt el a kapitányúr egy fokozott ellenőrzést. Ennek keretében itt az Írci rendőrös illetékességi területén is kín voltunk, jelentős létszámon voltak kint rendőrök, a polgárőröknek a segítségét kértük, valamint az erdészetek és a vadásztársaságoknak a képviselői is jelen voltak. Ennek során az Írci rendőrös teljes illetékességi területét lefettük. Ugye ez egy jelentős terület, az erdőterületeken, az oda vezető utakon hajtottunk végre mind álló és mind mozgó ellenőrzést. Elmondhatom azt, hogy szerencsére ebben az időszakban nem történt falopás, nem történt orvadászat, viszont ezen kívül azonban történt egy olyan eset, hogy egy szemét tetten értünk, szabálysértési értékre tulajdonított el fát, vele szemben a szükséges intézkedéseket megtettük. Mi indokolja az ilyen akciókat? Az erdészet látja, számolja, tudja és jelzi a rendőrségnek, hogy sok fa tűnik el, vagy van erről valami statisztikánk? Nem jellemző, hogy hatalmas mennyiségbe vágnának ki fákat, vagy tulajdonítanának el vadakat, viszont alkalomszerűen ez elő szokott fordulni, évi szinten néhány esetről lehet beszámolni, viszont itt a prevenció, a megelőzés az, ami a fő hangsúlyt kapta. Nagy létszámban a polgárőrök bevonásával voltunk én a területen, és mindenféleképpen a megelőzés volt a fő hangsúly. Ezt a folyamatos ellenőrzést a továbbiakban is fenn fogjuk tartani, lehet, hogy havonta több alkalommal is. Hó és ónos eső, minden zúdul ránk, jön a hideg, aztán jön a meleg. Közlekedéssel mi a helyzet? Azt kell mondanom, hogy az utóbbi időszakban ugye az ónos eső és a szélsőséges időjárás okozta körülményeket szerencsésen megúsztuk. Nem történt ezzel kapcsolatban közlekedési baleset, vagy ebben az időszakban közlekedési baleset az illetékességi területünkön. Viszont itt hívnám fel a tévénézők figyelmét, hogy a közeljövőben megint lehet ónos esőre és havazásra is számítani, tehát figyeljenek oda a közutakon, és a követési távolságot azt mindenféleképpen tartsák be, akinek pedig nem feltétlenül indokolt, az ne induljon útnak ilyen időben, mert annak ellenére, hogy a közútkezelő mindent megtesz azért, hogy sikosságmentesítse ezeket az utak, van ezeknek a sikosságmentesítő anyagoknak egy olyan hatásuk, hogy amíg az onnos eső esik, addig nem tudja kifejteni a hatását, tehát amikor eláll az eső, utána tudják csak megtenni azokat a szükséges intézkedéseket, amivel az útra került jeget fel tudják oldani. Én megmondom őszintén, folyamatosan látom a rendőröket a városban, hol itt, hol ott. Mit csinálnak, mérnek, vagy egyszerűen csak közúti ellenőrzés van, illetve mik a tapasztalatok? Nem mérünk, a rendőri jelenlétet próbáljuk megfokozni, a lakosoknak, a helyi lakosoknak, a vidéki lakosoknak a biztonságérzetét próbáljuk megnövelni. Nagyban segítenek ebben nekünk a polgárőrök, akiknek a munkáját erre igénybe vesszük. Pusztán a rendőri jelenlétet és a közrendet, a közbiztonságot próbáljuk megszilárdítani. Az elmúlt időszakban és az utóbbi egy-másfél hétnek az időszakát mondhatom. Volt olyan időszak, amikor napi szinten találkoztunk ittes vezetőkkel. Itt hívnám fel a lakosoknak a figyelmét, hogy ezek a
ilyen rendőri jelenlétek, amikkel városokban találkozhatnak, a településen találkozhatnak, ez erre is kiterjed, tehát megpróbáljuk azokat a személyeket kiszűrni, akik ittesen ülnek volán mögé, és el kell, hogy mondjam, hogy 3 nap alatt 3 személyt találtunk, akik a rendőrös illetékességi területén laknak, tehát helyi lakosok, és velük szemben a szükséges intézkedéseket megtettük, és az eljárás pedig a Veszprém rendőrkapitányság közlekedés rendészeti osztály fogja majd lefolytatni. Mi lesz az ő sorsuk? Az ő sorsuk büntetőeljárás keretében kerül majd elbírálásra. Olyan mennyiségben fogyasztottak alkoholt, hogy ez már a bűncselekmény kategóriát érte el. Ezért majd a járásbíróság fogja velük szemben az ítéletet meghozni. Mi a minimális mennyiség, ami miatt még nem indul eljárás? Minimális mennyiség nincsen. Én azt mondom, hogy egy korty után is már történhet olyan baleset, amiről az a személy, aki elfogyasztotta az alkoholt, ő azt hiszi, hogy haza tud vele menni, és nem fogja a szervezetében kimutatni. Viszont én erre azt szoktam mondani, hogy lehet, hogy ő haza tud menni, de hogyha valaki neki balesetet okoz, és egy közlekedési balesetnek a részesen nem okozója, akkor is megszondáztatásra kerül, és ilyenkor ugye ő is, mint okozó, lesz felelősségre vonva. Picit a közlekedésnél maradva, többen említették, hogy a városban a parkolás nem mindenhol szabályos. Terveznek-e olyan akciókat, idézőjelben mondom, amik ezeket a rossz helyen parkoló autókat ellenőrzi? Természetesen, mint ahogy az előző beszélgetés alkalmával is mondtam, terveink között szerepel, hogy az önkormányzattal közösen felmérjük ezeket a helyeket, egy ilyen közös városbejárás keretében felmérjük, de ettől függetlenül is a rendőrök folyamatosan ellenőrzik ezeket a helyeket, és a szükséges intézkedéseket megteszik. Tehát az ilyen helyek, amiket fokozottan ellenőrzünk, az ugye a posta környéke, itt a Rendőrség utcája végén ugye a KNTH-ban előtti terület, vagy a Pékség előtti terület, ugye, ahol táblatiltja a megállást, de kifejezetten és hangsúlyosan ellenőrizzük ugye a mozgáskorlátozott helyeket, hogy azok vegyék igénybe, akik erre jogosultak, és ez a részükre lett kialakítva a mozgáskorlátozott személyeknek, és olyan személyek, akik nem rendelkeznek erre feljogosító igazolvánnyal, azt ezek ne tudják igénybe venni. Ezeknek az ellenőrzése folyamatos, és ebben is a szükséges intézkedéseket megtesszük. Minden hónap 3. szerdáján, legközelebb február 19-én tart egészségnapot az uszoda. A 17-től 20 óráig tartó rendezvény belépője tartalmazza a 15 perces frissítőmasszást, a fél órás gyógytornász által tartott vízitornát, valamint a szauna és a medence korlátlan használatát. Bejelentkezés és információ az uszoda nyitvatartási ideje alatt a 88-415-722-es telefonszámon. Február 15-től megszólik a Cuhavölgyi Bakonyvasút Szövetség 4 beküldött menetjegyre 2 darab ajándék menetjegy akciója. Ettől az időponttól kezdődően, ugyanis a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium rendelete alapján a menetdíjak minden viszonylatban 25%-kal csökkennek, így a vasúti utazás a Bakonyvasút Szövetség által kedvezményezett eddigi viszonylatokban sokkal kedvezőbb lesz, mint korábban. Észszerűtlen volna a törzsutas kedvezmény fenntartása. A szövetség alkalmi akcióiról, rendezvényeiről és a híreiről annak honlapján tájékozódhatnak. A Kőketánc Kulturális Alapítvány Hegyen-Völgyön átcsoportja erdélyi körutazás szervez július 21-i indulással. Várják az útra jelentkezőket. Bővebb információt az alapítvány elnöke Müller Anikó ad. A farsang a Vízkereszttől Hambazó szerdáig, a Nagybőjt kezdetéig tartó időszak elnevezése, amelyet hagyományosan a vidám lakomák, bálok, mulatságok, ünnepélyek jellemeznek. A farsang jellegzetessége, hogy a keresztény liturgikus naptárban nem kötődik hozzá jelentős vallási ünnep, alapvetően a gazdag néphagyományokra épül. A farsang csúcspontja a karnevál, hagyományos magyar néven a farsang farka. Ez a farsang vasárnaptól húshagyó keddig tartó utolsó 3 nap, ami a nagy mulatságok közepette, valójában télbúcsúztató is. Számos városban ekkor rendezik meg a híres karneválokat, Magyarországon pedig a farsang legnevezetesebb eseményét, a mohácsi busójárást. A farsang a párválasztás időszaka volt és egyben fontos esküvői szezon, mivel a húsvéti bőjt időszakában már tilos volt esküvőt tartani. A falvakban a legények szervezték a bálokat. A lányok rokonai közvetítésével bokrétákat adtak a kiszemelt legényeknek, akik a farsang végén nyilvános színvallásként a kalapjukra tűzték a bokrétát.
A báli szezon és táncmulatság lényege az eljegyzés volt. A farsang vasárnap a farsangi időszak végén lévő farsang farkának első napja. Számos helyen ezen a napon tűzték a legények a kalapjukra a kiválasztott lányok bokrétáját. Ezen a napon a nők korlátlanul ihattak, zeneszó mellett nótáztak, férfi módra mulattak. Ezután húsvétig már tilos volt az esküvő, a tánc és a végadalom. A húshagyó kedd a farsang és egyben a farsang farkának utolsó napja, a farsang temetés időpontja. Ezen a napon általában szalmabábút vagy koporsót égettek, jelképesen letárták a farsangot és a telet. A farsangi előkészületekhez csatlakozott a művelődési ház farsangi játszóháza is. Her name was Lola, she was a showgirl, but that was 30 years ago, when they used to do a show. Now it's a disco, but not for Lola, still in the dress she used to wear, faded feathers in her hair. She sits there, so refined, she drinks herself up blind. She lost her youth, she lost her tonic, now she's lost her mind. Now go back to Havana, le coin le plus chaud la Havana. Now go back. Lost her mind. She's lost her twenty. She's lost her love. Poor Lola, look at her now. She's lost her mind. She's lost her love. She's lost her mind. Nem kellett nagy hírverés, hiszen rekordidő alatt elfogytak a jegyek a negyedik farsangoló bárra, amelyet sokak összefogásával ismét Zircvárosi önkormányzata, a Béke Fiantal Városi Könyvtár Művelődési Ház és Stúdió KB, az Zirci Német Nemzetiségi Önkormányzat és az Zirci Országzászló Alapítvány rendez meg február 15-én szombaton 18 órától a Reguli Antal Szakképzőiskola tornacsarnokában. A zenéről az Alibi Együttes Magyarország egyik legkeresettebb rendezvényzenekara gondoskodik. A házigazda ezúttal Csizmadia Géza lesz. A 19 órakor kezdődő ünnepélyes megnyitó után az égigérő fa hagyományőrző és néptánc csoport csalogatja táncba a vendégeket. 22 órára érkezik meg az est meglepetés vendége Hajdú Balázs, a Sóder Klub humoristája. Idén sem maradhat el a jelmez és a táncverseny, és a tombola sorsolás sem. A vacsora különlegesnek ígérkezik, sült libacom lesz párolt káposztával, és az italokról a gratis büfé gondoskodik. Kedves nézőink! Magazinműsorunkban archív felvételeink közül válogatunk. 1994-be és 2000-be ugrunk vissza. Felidézünk ki mit tudott, a Foltvarró Klub kiállítás megnyitóját, judó versenyt, szalagavatót és báli mulatságot, és az Erzsébet Kórház 100 éves születésnapján rendezett ünnepséget. Jó szórakozást kívánunk! Az elmúlt héten, pénteken délután 2 órára zsúfolásig megtelt a Városi Művelődési Központ. Ekkorra hirdették meg ugyanis, aki mit tud vetélkedőt, óriási érdeklődéssel. A jelentkezők száma meghaladta a 130-at, így érthető, hogy késő estig tartott az értékelés és eredményhirdetés. Jó volt látni, hogy városon kívülre is eljutott a ki mit tud híre. Ez bizonyítja, hogy a megye több településéről is jöttek jelentkezők. Néhány fellépőt nézzünk meg együtt. Thank you.
A nyelves király kisasszony hol volt, hol nem volt. Volt a világon egy király. Annak volt egy gyönyörűséges leánya. De az a lány olyan nyelves volt, hogy soha senki nem csak meghaladni, de még csak megközelíteni sem tudta a szájosságában. Akárkivel, akármiről beszélt, mindig csak az övé lett az utolsó szó. Búsult ezen a nagy nyelvességen a király, kivált, ha látta, hogy a többi király és herceg kisasszonyok soha egy rossz szót, egy káromkodást ki nem eresztenek a szájukon. Az ő leányától meg más cselemet hallani soha. Ezen kívül az is bántotta, ha elgondolta, hogy hogy fog ő ezzel valami becsületes embert szerencsétlenné tenni, hisz aki elveszi, csak keserűség lesz az élete. Utoljára gondolt egyet. No, leányom, mondta a lányának, kihirdetem az országban, hogy ahhoz adlak feleségül, aki téged le tud nyelvelni. A leány megörült neki, ahelyett, hogy elszöntyölödött volna rajta. Jó lesz, bizasz felséges atyám, legalább majd nem lesz olyan alamuszi, tedd ide, uram. A király látta, hogy csak ugyan nincs más mit tenni. Kihirdette hát az országban, hogy aki rá tud arra menni, mikor az ő leányával beszél, hogy nem a leányáé, hanem az övé legyen az utolsó szó. Ahhoz adja feleségül, vele királyságával együtt. Mentek aztán szerencsét próbálni mindenféle nagy urak. Hercegek, grófok, nagy süvegű tótok, de eddig sem tudott kettőt sem szólni a király kisasszonyhoz. Meghallotta ezt három sváb fiú is. Ők is elindulnak, megpróbálják, mire mennek. Ha nyernek, jó lesz. Ha nem nyernek, se káruk, se hasznuk benne. A legkisebb fiú eszelős volt. A bátyái el sem akarták vinni. Ne is gyere te oda, Jankó, ott se lesz az a király kisasszony a tied. Csak azért is elmegyek, majd ott megbálik hánzsákkal pedig, kié lesz a király kisasszony. Mentek, aztán mendegéltek. A két bátyja már nagyon elhagyta Jankót, mert az akármit talált úton-útonfélen, minden felszedegetett. Egyszer csak talált egy tojást, elkezd kiabálni a bátyái után. Gyertek csak, hé, mit találtam? A két bátyja azt gondolta, hogy legalábbis egy véka aranyat, ezüstöt talált Jankó. Visszaszaladnak nagy lóhalálában. Hát látják a tojást. No, hiszen úgy elverték Jankót, mint a két feleki dobot. Azután ott hagyták. Egy kis idő múlva talált egy rossz szöget, megint elkezd kiabálni a bátyjai után. Gyertek csak, hé, hát most mit találtam? Azok visszaszaladtak, hogy Isten tudja, mit talált, mit nem, Jankó. Hát látják a rossz szöget. Na ezért megint jól helyben hagyták. Jankó feltápászkodott, eltette a szeget is. Harmadszorra még talált egy rakás kanét, akkor is kiabált, rá se hederítettek. Eltiszte azt is a sipkájába. Ment utánok. A két bátyja már úgy elhagyta Jankót, hogy mire az a palotához ért, azok már visszafele jöttek nagy szomorúan. Ne is mente oda be, mondták Jankónak. Úgy se lesz az a király kisasszony a tied. Már hogy ne lehetne az az enyém? Csak nincs hozzávaló eszed. Csaknak zsák kell, papnak ág kell. Azért is megmutatom, hogy az enyém lesz. Nem éred meg hajassan, kopasszon meg bajossan. De Jankó csak bement. Mindjárt beszédbe eredt a király kisasszonnyal. De piros a kisasszony, tűzégám bennem. Itt a tojás, süssük meg nála. Jogosám a persenyő. Itt a szeg, foltozzuk be vele. Igen, bízasszonyék, az is van itt egy csipkával. No, erre a király kisasszony egy szót sem tudott szólni. Hozzá kellett mennie a bolondhoz. Másnap nagy lakodalmat tartottak, és még máig is élnek, amíg meg nem haltak. Aki nem hiszi, az járjon után. Ugyancsak a múlt héten, pénteken hirdettek eredményt a matematika verseny résztvevői között a zeneiskolában. Beke Gyula, a mezőgazdasági szakközépiskola tanára ismertette az eredményeket. Kedves okos 13 éves tanulók, ugye mindenképpen okosak vagytok, hiszen az iskolában, illetve Zirc városában 6 osztályban is 13 éves korosztály tanul matematikát és egyéb tantárgyakat. A 6 osztály közül 12-en nyertétek el azt a rangot, hogy ezen a városi versenyen részt vegyetek. Ebből következik, nyilván, hogy ti vagytok a 12 legokosabb 13 éves Zircen.
és a dolgozataitok, a verseny dolgozataitok alapján valóban meggyőződhetünk arról, hogy igen okos gyerekek vagyunk. Tulajdonképpen teljesen sikertelen dolgozattal nem találkoztunk, alacsony pontszámú dolgozattal nem találkoztunk, találkoztunk viszont nagyon szép dolgozattal, nagyon nagy pontszámú dolgozattal. Még mielőtt az eredményeket részletesen ismertetném, elmondanám ennek a versenynek a történetét. Ez a verseny, ez egy hagyomány felélesztő verseny. Tulajdonképpen évekkel ezelőtt Zirc városában városi szintű versenyeket a szaktanácsadó tanárok rendeztek. Ez pár év óta megszűnt, pár év óta nem rendezik. Így a szakközépiskola 4. osztályos tanulói úgy döntöttek, hogy valamilyen szinten versenyeztetnek benneteket, és így a hagyományt ők felélesztették. Szeretnénk a következő években ezt a hagyományt folytatni, azaz a következő tanévben szintén Zirc városánynyilvánításának akkor már 11. évfordulója hetében matematika versenyre hívunk benneteket, mégpedig a 13 éves és a 14 éves korosztály. Ezért mondtam szándékosan, hogy benneteket, hiszen jövőre már 14 évesek lesznek. Reméljük, hogy jövőre még nagyobb sikert tudtok elérni, reméljük, hogy jövőre még okosabbak lesznek. Mint említettem már, elég okosak vagytok most is. Sajnos csak az első 3 helyezést elért tanulót tudjuk könnyjutalomban részesíteni, olyan könnyjutalomban, ami úgy gondoljuk, hogy érdekes számotokra, korosztályotoknak megfelelő olvasmányok és korosztályotoknak megfelelő érdeklődési körben választott olvasmányok. Gratulálok a Békefi Általános Iskola tanulójának, Korák Petrának. Tégy szíves, fáradjál ki. Ezen a város... Azzal olvasod a könyvet, emlékezz a versenyre szeretettel, és mutasd meg a tanárnak is, hogy mit tudtál mutatok rá. Második helyezést ért el Varga Gábor. Szintén véget. Kívánok, hogy jövőre veled ugyanitt. Első helyezést ért el a 3. Béla gimnázium egyik első osztályos tanulója. Tudjuk, hogy ott első osztályosoknak nevezik a 13 éves korosztályt, Dezsák István. Gratulálok, és azt hiszem, hogy ez neked pályád is lesz, ugye? Van valami ellen, hogy most beszéljelek rá? Jó, akkor majd jövőre rá beszélünk. Még egyszer gratulálok a győzteseknek és mindannyiótoknak, hiszen mindannyiótok dolgozatában nagyon értékes gondolatok voltak, és kérem, hogy mutassátok meg tanáraitoknak otthon, hogy milyen feladatokat oldottatok meg, és azt is, hogy milyen szinten mondjátok meg. Ezzel a mai emlékező matematika versenyeket befejeztük. Viszontlátásra! A rajzversenyen részt vett alkotásokat Szejfer György, a Reguli Antal Általános Iskola tanára értékelte, és hirdette ki az eredményeket a Békefi Antal Általános Iskolában. Az eredményhirdetésen jelen volt Varga Zoltán, alpolgármester is. Az óvodások kategóriájában külön díjat kapott Bíber Ágnes a közösségére. Harmadik díjat Sándék Szabolcs. Második díjat Szejfer Dárd. És első díjat Varga Tamás. Az alsó tagozatosok kategóriájában külön díjat Rigó Balázs. Harmadik díjat Okra Szabolcs. Második díjat Palotai Dóra. Első díjat Olczer.
a felső tagozatosoknál. Külön díjas Körmendi Bográka. Harmadik díjat Kuzman Viktor. Második díjas Majer Péter. Két első díj kiosztására került a sor. Először Lingi Líviának. És Zóna Evandrának. Köszönjük a megjelenést és további jó munkálkodást kívánunk mindenkinek. Szombaton és vasárnap sportrendezvények zajlottak, amikről a sporthírekben számolunk majd be önöknek. De szombaton este volt még egy esemény, aminek a színhelye a Pince Klub volt. Remek hangulatú előadást tartott a Defekt Duó a viszonylag kevés számú közönségnek. Magyar parlamenti lakodalmak! Házasodik pontja rákta, MDF a kis gazdárka! Hú, de szép már, mit is mondjak, töke van a menőszonynak. Választónap délután nyákorútyol, ahol atya, lógatja a mikrofon, mint a héten a klokkatja. Sejhaj parlament, az itt nekem tökremet, sejhaj kaszakő, mi az a pár képviselő? Látom, szép számon vannak urak is, úgyhogy nem jövök most zavarba. Nagyon nagy megtiszteltetés számomra, hogy erre a mai programra meghívtak engem, és úgy alakult a dolgom, hogy el is tudtam jönni. Igaz, hogy bevallom, tegnap már egy picit leselkedtem itt az alkotások körül, de ezt ne vegyék tőlem rossz néven, mert ez teljesen jó szándékú volt. Én néhány évvel ezelőtt Svédországban láttam olyan kiállítást, ahol ennek a kézimunka csoportnak, amit itt most a kedves klubtársak bemutattak, ismerősei voltak egy vándorkiállítás keretén belül, és akkor nekem ott a kolléganők elmondták, hogy Amerikából érkeztek az első olyan kézimunkák, amelyek a svéd asszonyokat nagyon meghatották, és hogy ezeknek a kézimunkáknak fantasztikus nagy karrierjük lesz majd Európa minden országában. Szinte hihetetlen volt ezt hallani, és mégis most így utólag néhány évvel később be kell vallanom, hogy nagy igazság volt benne. Sokat beszélgettünk akkor, hogy milyen csodálatos ez a formavilág, amit itt alkotnak a hölgyek, és azt mondták, hogy ó, ehhez nem sok minden kell. Tű, cérna, néhány kis maradék anyag, ami úgy mindig akad otthon a rongyoszsákba, és aztán majd a többi megy magától.
Én szívem szerint azt mondom, hogy ez biztosan kell, de hozzá még ezen kívül nagyon sok minden. Kell egy kis szabadidő, ami manapság ugye viszonylag kevés. Kell hozzá olyan vezérlő kéz, aki az első műveletektől kezdve mindent meg tud tanítani, és azt gondolom, hogy ennek a szakkörnek, klubnak ez megvan. Azon kívül kell hozzá fantázia, valami kis jó ízlés is, és az a csoportmunka, ami tulajdonképpen kicsit összefogja az embereket, ami a közös alkotásnak az örömét meghozza, amiben benne van az emberség és benne van az együttartozás. Én biztos vagyok benne, hogy ha visszanézem ennek a klubnak az életét, akkor egyre többen járnak, úgy látom, egyre szélesebb korosztály, fiatalok, idősek, dolgozók és nyugdíjasok, és ez nagyon jó dolog, mert látom, hogy több szinten együbbé tartoznak. Az elmúlt 2-3 évben megnéztem már több kiállítását is a klubnak, úgy láttam, hogy bővül a repertoár, nagyon szépek a kézimunkák, nagyon sokfélék, és majdnem minden ünnepi alkalomra készülnek már egy-egy csokorra valók, legyen az karácsony vagy húsvét, és ez nagyon szép. Amikor tegnap megnéztem az első kézimunkákat, úgy gondoltam, talán kevés is ez a falfelület, amit itt Anikó biztosított a művelődési házba. Én biztos vagyok benne, hogy nagyon nehéz volt válogatni azt, hogy mi maradjon otthon, és mi kerüljön mindenképpen ide. Úgy érzem, mindenkinek ajánlom a kiállítást, és ajánlom, hogy egy-egy kézimunka előtt, ha megáll, akkor próbálja meg elengedni magát és lazítani. Próbálja meg egy picit kirekeszteni a világ gondolatait, és csak gyönyörködjön, és csak telítődjön, és csak pihenjen, és legyen nagyon jó érzése. Szinte azt mondtam, hogy irigyeljük azokat, akik ezeket a munkákat megcsinálták, de talán még van esélyünk rá, hogy mi is megtanuljuk. Én azt kívánom a klub tagjainak, hogy ez a kiállítás most ne álljon meg itt. Próbáljon majd elindulni valamerre, környező községekbe, a megyébe, vagy de talán az ország más részébe, hiszen ez lenne az igazi nagy karrier, és erre szerintem minden esélyük megvan. Én úgy gondolom, hogy ezzel a néhány gondolattal szívem szerint megnyitottnak tekintem a kiállítást, és én azt kívánom, hogy aki teheti, ne csak egyszer, ne csak kétszer nézze meg, hanem többször is, mindig fog benne látni új és szép maradandó dolgot. Köszönöm szépen! Mi is nagyon szépen! És engedjék meg, hogy ezt a remek alkalmat megragadva köszönetet mondjak a művelődési háznak ezért a sok lehetőségért, amit biztosított nekünk, és vezetőnknek is, aki elindított minket ezen a hatalmas folyamaton, és állandóan mellettünk van, aki mindig segít, Mártának köszönjük. És a nevemben... És köszönetet mondok a klubtagoknak is, hogy állandóan inspirálnak, és mi inspiráljuk egymást, segítjük, új ötletekkel gazdagítjuk. Kérem, tekintsék meg a kiállítást, gyönyörködjenek az alkotásokban, és meghívjuk Önöket egy kis fédasztalra, egy kis pogácsára, üdítőre és kötetlen beszélgetésre. Nagyon szépen köszönöm! Yeah.
érni rá? Hát hozzak egyet, megpróbálom, de meg fog csúszni rajta. Vagy az üres oldalra próbáld meg esetleg a látható? Nem, igen, a fekete az... Próbáld meg a fehér oldalon belőle. Ez ennyi volt, és akkor majd verseljünk meg egy kicsit.
Jótékonysági bált rendeztek az Erzsébet kórház dolgozói a kórházi alapítvány javára az elmúlt héten szombaton a Patkó vendéglőben. Thank you.
Ne sokat húzzuk az időt a tombolában. Ezért kétszer elmondjuk a számot. Ha nem jelentkeznek, akkor újat húzunk, miután nagyon sok tombolánk van. Már elmondtam már, hogy igen sokan támogatták a bálunkat. Ezért ha percenként egyet kihúzunk, akkor is egy óráig fog tartani. A hangulatú bálon a várt 120 személlyel szemben 140-en vettek részt. A rendezők kérésének elegettéve felsoroljuk a támogatókat. Patkó vendéglő, Józsa Viktor, Márton János, Zirci SZDSZ legfőbb támogató, Németh István, dr. Ehrenberger József, dr. Horváth Sándor, Bedekó Üzem, Pepe Cukrászda, Fekete Zoltánné, Joker Vegyes Kereskedés, Kis József Veszprém, Ambrózia, Büki Ida, Nick Imréné, Izsa Bernadett, Kokas Elekné, Alice Panzió Bakonybél, Bakonybéli Faipar, Csillag János, Jeskó Vendéglő, Reider Hajnalka, Tóth Józsefné, Spamberger László, Ivanics László Olaszfalu, Zirci Erdészet, dr. Benke Attila, dr. Melki Tamás, dr. Szakály Vince, Chips Szállítási Csoport, Jó Kakuckója, Népbolt dolgozói, Klesic László, Szécsi Andrea, Lotti Butik, Beke Gyuláné, Udvardi Tamásné, Gurdon Józsefné, Áfész Zirc, Csepeli Faipari KTS, Nohta Imréné, Nagy Dezső, Hupekó, Szabó Lajosné, Fodor Józsefné, Ender Miklós, Fanni Virágbolt, Répás Gábor, Tóth László Pék, Juhász Illikó és Diszkontáruház. A rendezőket is és a támogatókat is köszönet illeti, amiért valamit tettek a kórházért. Mindannyiuk nevében köszönjük. Kezdjük az eseményeket az elmúlt héten, pénteken megrendezett szalagavató ünnepséggel. A végzős diákok ruhájára kitűzték azt a szalagocskát, amely mindenkinek az iskola befejezését juttatja eszébe. Minden diák büszkén viseli az életük egy állomását jelentő szalagot, mely azt is jelenti, hogy hamarosan kezdődnek az igazi megmérettetések az elmúlt évek tanításainak számonkérése. Felvételünk a 3. Béla gimnáziumban készült, ahol a Szlottáné Hanik Anna osztályfőnök avatta fel végzős diákjait. Köszönöm.
meglepődött. Mikor meglátta az a öltözött csimbókert, készen állt a lakodalomra. Örülök, hogy őre váltatok egy más szépséges szép királylát. Itt meg patente az egyesztendő. Érdekes, nekem teljesen kívánok. Ezek szerint mégiscsak megismételhetnek a véletlenek. Látod, én ura voltam a szavamnak. Add a kezed! És ilyeszek a világban a legboldogabb. De megvallom őszintén, én még nem határoztam, és nem hiszem, hogy különbözőt megfelelt. Csodálkozom voltad, kisasszonyom. Elhívnék, hogyha valamilyen ostoba ember szemedre. A szemed hajná a szószegésedet. De hát miért írtanád meg ezt? Nekem. Amikor eredre volna a türelmességem, eszességem, meg a nem a szépségem. Nem, én mindezt nagyon szeretem. Hát akkor mégiscsak elnyerem boldogságomat. Tehát, hogyha akarod, én ezek a világban a legjobb királyfi. Hogyha azt akarod, akkor így lesz. Király kimondta ezt a szavakat, már is úgy érzi, hogy a legkedvesebb, a legizmosabb, a legmagányabb férfi lett. Nem is tudom, csak egy kicsit előre hajlik. Valaha fölkelvesen visszegett, most már csak városon vívva jár. Akár így aztán, hogy a király azonnal megígérte, hogy hozzád megyek feleségünk, ha atyám is feledkezik. Azonnal megtartottam a tudalom. Régóta tudták, milyen bölcs és okos herceg Csimbófüki. És addig, ha volt boldogabb házaspár Csimbófüki szülelés. Akik örültek a méter, megősült egyet-egyet. Láthány a fiatalok boldogságát, azon nyomban megtartották a lakodalmat. Száz éves Dici kórház dolgozói, valamennyi betege nevében tisztelettel és szeretettel üdvözlöm jubileumi ünnepségünkön megjelent kedves vendégeiket. Most csak így együtt üdvözlöm Önöket,
és röglást föl is kérném a megyei közgyűlés elnökét, Puti Csaba elnök urat, hogy legyen szíves fölavatni Hoffer Ildikó keramikus művész fali kerámiáját. Kedves vendégek, hölgyeim és uraim! Minden ünnepség megmelengíti kicsit az ember szívét, de 2000-ben egy 100 éves kórház centenáriumát ünnepelni egy olyan igazán szívünkhöz közel álló kedves kisvárosban, mint Zirc, azt gondolom igazán szép ünnep lehet. Szép ünnep lehetne talán másnak is, akik nincsenek ennyire közel ehhez az intézményhez, ehhez a városhoz, a Bakonyhoz, Veszprém megyéhez. De nekünk mindenképpen szép ünnep. Mindenképpen szép ünnep, mert az ezer éves történelmi múltunkban az eredményekre kiemelten kell, hogy figyeljünk. És azt hiszem, 2000-ben valamennyien meggyőződéssel állítjuk, hogy egy ilyen kedves településnek, mint Zirc, egy ilyen nagyon szívhez nőtt intézménye, mint az Zirci Kórház, alapot és jogot ad valamennyiünknek arra, hogy büszkén gondoljunk rá. Tudott a 100 évvel ezelőtti zirci lakosság, a 100 évvel ezelőtti apátság környezetébe fölépült település egy olyan alkotással szolgálni az itt élőknek és a környezetben élőknek, amely a 100 év alatt végig bizonyította, hogy minden megfeszített percével, pillanatával azt az ügyet, hogy az itt élők egészségét szolgálja, komolyan veszi, teszi, és egyre jobban igyekszik csinálni. És egy ilyen szolgálat, ami mindenképpen az emberek felé nyit, és hogyha csak az emberek egészsége felé, akkor is már egy teljes szolgáltatás, de az Zirci Kórházról is elmondhatjuk, mint általában a kórházainkról, és különösen a kiskórházakról, hogy nem csak a testet, hanem a lelket, azt is mindig kezelni és szolgálni akarják. Ebben a kórházban mindvégig érezhető volt, és hogyha századelei visszaemlékezéseket olvasunk, akkor erről könnyen meggyőződhetünk, hogy azt érezhették az ide befeküdtek, hogy itt szeretik őket. Én örülök annak, hogy elsősorban erre a szeretetre irányítja rá a figyelmet az a dombormű, aminek a lelepezését itt most mindannyiunk előtt közösen csinálhatom. Elsősorban a szeretetre, mert ez a nép 100 évvel ezelőtt ugyanolyan szeretettel gondolt királynőjére, Sziszire, mint amilyen szeretettel kevesen élvezhetik hazánkban, hogy általános irányú az a megnyilatkozás, ami az elvesztése feletti, a neki köszönhető öröm feletti, egyáltalán az emberre irányító érzelem feletti gondolat. Tessék elképzelni, ki mondhatja el, hogy megemlékezésére ebben az országban 3 millió fát ültettek el. Ki mondhatja el azt, hogy apró falvak fogtak össze és állítottak szobrokat a halála után csak azért, mert hiányzik, mert úgy érzik, hogy akkor adózhatnak igazán az emlékének és elsősorban önmaguknak és annak az érzelemnek, amit a nép hiányolt mindig a vezetőitől, és lám egy asszonyba úgy érezte, hogy megkapta. Ki mondhatja el, hogy a szeretetért emlékeznek rá. És ez a dombormű, tessék majd megnézni, ezt a szeretetet ábrázolja valamennyiünknek. Igazán jó leső érzés Zircen, zirci művész alkotását átadni a köznek. Hoffer Ildikót tudjuk, egész személyiségéből a legjellemzőbb tulajdonsága az áradó életöröm és szeretet. Ezt látjuk minden alkotásán, ezt kaphatjuk tőle, hogyha szót váltunk vele. Én kívánom, hogy az itt dolgozók munkáját, napjait könnyítse meg, ha rátekintenek erre a domborműre, az a sugárzó szeretet, ami ebből árad. Kívánom, hogy az itteni betegeknek a gyógyulását, a visszatérését az élet szebbik, dolgosabbik részébe könnyítse meg az, hogyha erre a domborműbet nézve
érzik a szeretet erejét, és kívánom itt most valamennyünknek, hogy egy ilyen ünnepségen, amikor egy 100 éves intézményt ünnepelünk büszkén, szívünket is ez a szeretet töltse el. Elnök úrnak állás jeléül a Vici Erzsébet kórház történetéről összeállított könyvet szeretném átnyújtani. Ezúttal jelzem, hogy valamennyi kedves vendégünket majd lent a folytatásnál 11 órakor a Városháza nagy termében szintén megajándékoznánk egy könyvvel. Elnök úr, nagyon köszönjük! Köszönöm szépen! A művésznek pedig sok szeretettel hálánk jeléül egy csokrot és szintén a könyvet szintén. A körös műsorát hallgassuk. Thank you.
épülhessen. Szeretettel várunk mindenkit. Kedves nézőink, műsorunkat megismételjük szombaton 12, vasárnap 14, hétfőn 18 és kedden 10 órától. Új hírműsorral legközelebb egy hét múlva jelentkezünk. Megköszönöm megtisztelő figyelmüket, munkatársaim nevében is kellemes hétvégét kívánok mindenkinek. Viszontlátásra jövő pénteken!